Állj! Mocskos zsidó. Szitten megúszod, mi? Gyerünk! Most megkapod a magadét. Várjunk csak. Te János vagy. A boltos Urbán Miklós legkisebb fia. A Jutz utcai vegyesboltból. Minden héten nálatok vásároltunk a húgommal. Kussolj! Gyerünk! Most megkapod a magadét. Kell legyen egy szívar az uniformisod alatt. Most erre biztos sok ékszert és gyémántot összegyűjtöttetek. Mindhez vér tapad. Én neked adom ezt a gyűrűt. És áldást adok vele. Nézd ezt a kisgyereket. Semmit nem ártott neked.